Mondtad, hogy nincs miért izgulni, hiszen az őszi szezonban idegenben egyszer se kapott ki a csapat. Ez jelentett valamit ma is? Hát bízom benne, hogy ezt a szép sorozatot ma is folytatjuk. Hát említettem is a srácoknak, hogy viszont sok olyan mérkőzés volt idegenben, ahol igaz szereztünk egy pontot, de győzelmi esélyeket szalasztottunk el, és ezeket a nüanszi dolgokat, ezeket most saját javunkra kéne fordítani itt ma Monoron, amik akkor a döntetlenhez vezettek, nem a győzelemhez. Ősszel hátrányba sikerült fordítani a Monor ellen az utolsó negyed órában, mondtad, hogy pazarjátékkal, a cserejátékosok találataival. Most mire számíthatnak a szurkolók, akár az első perctől esetleg a Monornak, amely jelenleg a 4. helyen áll? Igen, hát egy nagyon jó ellenfél ellen találkozunk. Hát az a pálya nagyon nehéz, tehát itt most nem azzal a céllal megyünk, hogy egyből nekikessünk, tehát először szokni kell a körülményeket, mert azért a felkészülés az végig műfőn zajlott, tehát kicsit azért, bár a héten már tudtunk fűen dolgozni, de ilyen mély talajon még nem. Tehát remélem jól fogunk tudni alkalmazkodni a körülményekhez, és utána fogjuk tudni játszani a játékunkat, és hát remélem, hogy az eredménnyel is fog párosulni. Mennyire befolyásolták sérülések, betegségek az első fordulóba pályára lépő Reacot? Hát a tervezett kezdő csapatból tulajdonképpen a Kis Tamás kiesett sérülés miatt, ő az utolsó edzőmérkőzésen a térde megsérült, és hát a tavalyi csapatból hát 2 kulcsember, a Birtalan János és a Lutz Viktor. Birtalan János eligazolta, a Lutz Viktor pedig szerdán térműtéten esett át, tehát ő rájuk nem számolhatok, de úgy gondolom, hogy akik ma pályán lesznek, azok megfelelően fogják tudni pótolni. Sok szeretettel köszöntjük kedves nézőinket. Itt a tavasz, aminek a legfőbb jele, hogy folytatódik a MB3 középcsoportjának küzdelmei, melyben a Reac is szerepel. Az első tavaszi fordulóban Monoron lép pályára a palotai együttes. Kék mezben a hazai monoriak, megszokott sárga felsőben, kék nadrágban és kék sportszában pedig a Reac. Gyorsan elmondanom a két együttes összeállítását. A hazaiaknál Kozma Tamás védi a kaput, 5-össel Vékely Nándor, 16-ossal Szabó Martin, 6-ossal Villányi Gergely, 14-essel Petezsém Tamás, 20-essel Cseprék Rihárd, 19-essel Csőke István, 22-essel Benke Bálint, 13-assal Háda Zoltán, 18-assal Horváth Dávid, 9-essel pedig Wagner Rihárd alkotják a kezdő 11-et, míg a kispadon Trepák Attila, Czövek Tibor Roland, Tóth Ádám, dr. Selej András, Fazekas Rihárd és Viniszei Viktor foglalnak helyet Tóth Mihály vezetőedző mellett. Ez egy gyönyörű szerelés a frissen igazolt Baranyaitól. Egy ütközés, de a játékvezető mutatja, mehet tovább. És nézzük a Reac összeállítását, akkor Sengelje Vladislav védi a kaput, előtt a védelemben 5-össel Balázs Bálint, 19-essel Labát Dávid, 14-essel Kollár Zsolt, 8-assal pedig a friss igazolás Baranyai Ádám, a középpályán Nemanja Perendics, Lászka Balázs, Nagy Imre és Fiszter Erik, még elől 7-essel Popgorgiev Pantelis és 11-essel Csiszár Rihárd Gyula. Próbálom minél több zavart okozni a monori védelemben. A kispadon Kőhalmi Gyula, Borsos Gábor, Szlezák Bálint, Inka Balázs, Olaj Balázs, Pálmai Zsolt és Emperger László foglalnak helyet Zúriáki József vezetőedző mellett. Monori rohamokkal kezdődik a találkozó, de eddig az elmúlt másfél percben komoly gólhelyzetet nem tudott kialakítani a monori együttes. Mint Zúriáki József a mérkőzés előtt elmondta, Birtalan eligazolt az őszi alapcsapatból, míg Lutz Viktor térdét műteni kellett. A játékmester Kis Tamás pedig sérüléssel bajlódik az utolsó felkészülési találkozón. Megsérült a térde. Ez pedig egy kirúgás, nem sérült a csel. Remekül lépett oda a Balázs Bálint. Visszapattant a labda a monori támadóra, így Sengelje hozhatja játékba a labdát. A Reac jelenleg 8. a MB3 középcsoportjában. 5 győzelem mellett 7 döntetlen, illetve 3 vereség. A mérlege 24 rugott, góljárra 20-at kapott, 22 pontot szerzett az elmúlt 15 fordulóban, és érdekesség, hogy mind 3 vereségét otthon szenvedte el.
Zúrják József csapata idegenben, tehát eddig veretlen. Ennek ellenére legutóbb október 18-án a Fehérvár FC ellen tudott nyerni. Otthon azóta 4 döntetlen, és egy Bölcske elleni vereség a mérleg. Bölcskétől az utolsó fordulóban kaptak ki, az utolsó azért fordulóban, azt a mérkőzést hozták volna, bár tudjuk a sportban nincs ha, hát azt a mérkőzést hozták volna, akkor most 2 helyen is előrébb lennének az NB3 középcsoportjában. Ugyanakkor a hazaiak az első fordulóban ugyan kikaptak a Reac vendégeként, utána viszont remek szezont futottak. Baján többek között 8-0-ra is nyertek. Jelenleg 4. helyen állnak, 7 győzelem mellett 3 döntetlen és 5 vereség a mérleg. Nézzük ezt a szögletet. A fejes alapvonalon kívül hagyja el a játékteret. Tehát amíg a Reac mérlege 5-7-3, addig a hazaiaké 7-3-5, és ezzel 24 pontot szereztek, így 2 ponttal vannak a palotaiak előtt. Ez is jól mutatja az NB3 középcsoportjának sűrűségét, hogy a 4. és a 8. között mindössze 2 pont van, tehát esetleges mai Reac győzelemmel akár meg is előzhetik a monoriakat. És már elmondtam, hogy a palotaiak mikor nyerte utoljára, a monoriak is november 2-án nyertek utoljára, azóta 2-szer is vereséget szenvedtek. Ennek ellenére is meg tudták őrizni a 4. helyüket. Az őszi összecsapáson hiába vezetett sokáig a Monor, végül cserejátékosok góljával sikerült 4-2-re diadalmaskodni a hazaiaknak. Veszélyesnek tűnő beadás, azonban az elszáll mindenki előtt, és így bedobás lesz belőle. Az őszi szezon kezdete a Reacnak, sikerült jobban, kérdés most kerülhet majd a mérkőzés végén. Mindenesetre 5 perc játék után Monor Reac 0-0. Polbugargiev Panteliszt kellett ápolni, hiszen ütközés után az ellenfél könyökével találkozott a szája is. Hosszába felszagadt Polbugargiev szája. Labát hátra egészen Sengeliáig, aki a bal oldalra gyönyörűen teszi a labdát a frissen igazolt Baranyainak. Baranyai az NB2-ben is szerepelt, most azonban sikerült őt megelőzni. Csiszár zavarott az aják 16-osánál, Nagy Imre letámad a Reac, már a Monori térfélen próbálnak labdát szerezni. Nem Anya Perendics, ez végül Fisztert, lökik. Teljesen jogos. Csőke volt az, aki nagyot taszajtott a felugró Fiszteren. Kollár szabadrugás mögött egy biztos magassági fölényben vannak a hazaiak. Egyedül László az, aki kimagaslik, Nagy Imre, ő pedig tisztáz.
Nem véletlenül rendelik hátrébb a bedobást, teljesen jogosan, hiszen a hazai térfél közepén hagyta a labda a játékteret, és a hazaiak játékosa Petezselyem Tamás a vendég térfélről próbálta bedobni. Csiszár, hanem megszerzett labdát. Lászka, Popgorgiev. Popgorgiev löktek nagyot. Hát eddig nem sokszor sikerült szabályosan szerelni a Petezselyemnek Popgorgievet. Lászka Csiszár felé. Csiszár mellel teszi le. Popgorgiev. Gyönyörű megkerülés, csel. Nem nagyot esett. Nem véletlen. Hiszen belerúgott a Villányi Gergely, aki meg is kapja a mérkőzés első sárgalapját, mindez 8,5 perc játék után. Popgorgiev gyönyörűen akarta megkerülni Villányit, Villányi azonban odatette a lábát, ebben nagyot esett Popgorgiev, így teljesen jogos a sárgalap, és ez egy veszélyes helyről történik ez a szabadrugás. Itt Kollár fog elvégezni, az ő rugótechnikát ismerve, ez akár még gólpassz is lehet. Nézzük tehát Kollárt. Őt ismerve azt elképzelhetem, hogy innen lehetetlen szögből rövid sarkon csavar a labdát, de valószínű, hogy ebből beadás lesz. Lászka felé, és egy hatalmas védés. Nagyszerűen érkezett középen Labát Dávid, bocsánat, nem Lászka volt, az Labát, és az utolsó pillanatban Kozma a gólvonalról vágta ki a labdát, és pattant a labda, remekül szállt befelé Kollár beadása, érkezett Labát, de pont ott állt Kozma, akit eltalált Labát, így tehát 10 percnyi játék után továbbra is marad a 0-0 a Monó-Realc mérkőzés állása. Szöglettem, ott pattogott a labda, de nem is tudta senki elrúgni. Nagyszerű visszaívelés. Kollár elől azonban sikerül tisztáznia a vendégek védőjének, a hazaiak védőjének, Vékei Nándornak. Balázs Bálint, a nagyszerű Csiszár felé. Csiszár azonban nagyon sportszerűen áturotta a kapujából kirepülő Kozma Tamást. Az első percek hazai rohama után, az elmúlt 2-3 perc egyértelműen a reacé volt, ez pedig egy les. Petezselyem passza találta lesen Hádát, Háda Zoltánt. Csiszár felé. Csiszárra megül fejelte le, ott azonban nem értek. Így is szerezte Baranyai a labdát. Ez pedig egy eladott labda. Nem menjen Perendicstől. Majd ő szabálytalankodott. Ezúttal azonban elmaradt a sárgalap, hiába szerette volna ezt a hazai közönség. Fiszter. Baranyai, sokadik jó szerelés, ezúttal azonban
túl kisodródott, nem tudta pontosan megjátszani csapattársát. Lászka ellen szabálytalankodnak, teljesen jós a játékvezető sípszava, így Reac szabadrugással folytatódott a mérkőzés. Labát. Ez egy nagyon rossz passz Csiszár felé, de Labátnak sikerült megszereznie. Fiszternek rúgtak oda, Fiszter még is megszerezte, de Paul Gorgiev az, akit ismét szabálytalanul tudott csak szerelni. Egész pontosan a 19. számú Csőke volt az, aki nagyot lökött rajta. Nagy Imre. Nagyon rossz passz. Baranya ismét egy remek szerelés. Csiszár. Nagyot esett, de ezúttal nem bántotta őt senki. Hol elszerezte meg a labdát. Nemanja Perendics, Lászka. Ismét Lászka próbálkozhat. Van remekül zárt előtte Szabó Martin, aki végül csak oldalon kívülre tudott tisztázni, ezért elégedetlenkedik Tóth Mihály, a hazaiak vezető edzője, miért nem a kapust választotta, miért nem Kozmának passzolta vissza, hiszen akkor biztosan övék marad a labda, így viszont a Reac bedobás következhet. Labát Győrön fejelte el. Nagy Imre, Győrön tör előre, még mindig Nagy Imre. Ez is szép, Fiszter tovább, gyönyörűen Pop Gorgiev. Nagyot esik, a játékvezető pedig kifelé tér szabadrugást, és Pop Gorgiev kap sárgalapot reklamálásért. Érdekes volt. Pop Gorgiev azt reklamálja, hogy Kozma elhúzta a lábát. És egy nagyon szép akció volt, ha egy fél méterrel hátrébb érkezik Fiszter passza, akkor Pop Gorgiev nagyobb helyzetbe kerül. Így se volt rossz. Gyönyörű volt Fiszter passza, Pop Gorgiev azonban nem érte el a játékvezető szerint. Azonban nem történt szabálytalanság. Így elmaradt a 11-es. Továbbra is 0-0 a mérkőzés állása. Balázs Bálint szerelt szépen. Labdazon maradt a Modoriaknál. Pedig ismét Balázs lépett oda, úgy, hogy rárúgta ellenfelére a labdát. Így Reac bedobás következhet. Baranyi fordulhat azonnal. Nemanja Perendics. Jogos a szabadrugás, hiszen ott felejtette a lábát a hazaiak játékosa, Horváth Dávid.
Nagy Imre vissza Balázs Bálinnak. Ezúttal Balázsra pattant ki, így tehát Monori szabadrugás. Bocsánat, bedobás következtetett. Háza előtt egy labda, és egy gyönyörű becsúszással sikerült Kollárnak tisztáznia. Mindkét edző elégedetlenkedik. Tudják is azt hogy kerülhetett ilyen helyzetbe az ellenféljáték, a Tóth Mihály pedig azért, hogyha már ilyen helyzetbe került, mi nem tud bele többet kihozni játékosa. Egy biztos a kispadon ülő két vezetőedző, mindkettő kimagasló támadó volt. Mindketten szerepeltek többek között a Ferencvárosban is, de Czúriák József Diósgyőrben, míg Tóth Mihály Kispesten volt a szurkolók kedvence. Mélységbe belőtt labda, de Benke passza Sengeliák kezében kötött ki. Nagy Imre hátulról támadják, Baranyai vissza Kollárnak. Nagy Lászkát hozza a játékba. Labát, Pop Gorgiev vissza, Labát ismét. Ez érdekes volt, hiszen egyértelműen a Realcnak kellett volna következni a bedobással. Partjelző ránézett a játékvezetőre, először a jobb kezébe, mert a zászlót majd áttette a balba. Csiszer, egyszerű nyitás Fister felé, azonban sikerül Peteseljennek tisztáznia. Fister odarugott feleslegesen, Kispadon is megkapta. Kár volt oda piszkálni, hiszen maximum kirúghatta volna bedobásra Petrezselyem, így viszont szabadrugásra hozhatták játékba a labdát. Aranyai, Csiszár szépen fordult le, és sikerül kiharcolni egy bedobást, amikor nincs a labda, lebírkozzák őt. Nagy Imre, mindig Nagy Imre, nagyot esik. Játékvezető szerint nem bántották. Kollár piszkált be a labdába. Ez azonban pont az ellenfelet hozta a helyzetbe, és most 4-3-a mehetnek a monoriak. Itt közben a Sengelia, és gyönyörű vetődéssel sikerül tisztáznia. Nagyszerű volt Sengelia megmozdulása. Hiába hőzünk a monori közönség, nem bántotta területről támadót, ez viszont egy visszarántás, ami teljesen jogosan sárgalapot ér. Ezúttal Csőke kapott sárgalapot, teljesen jogosan, ezúttal is, hiszen Csőke ez már a harmadik szabálytalansága volt. Szabadrugást Kollár fogja elvégezni. Nagy Imre lépett vissza a labdáért. Nem mondja Perendics. Végül csak egy bedobásig tudta üldözni ellenfelét. A pörgetés a Realcé, Lászka, roppant rossz passz, és ebből most indulhat a hazai kontra. Nagyszerű nyitás a jobb oldalra, középen pedig Fisternek kellett végül tisztáznia. Horváth Dávid. Egyszerűen hiába mentek 3-2-be, egy rossz passz elég volt Fisternek, akinek sikerült bedobásra mentenie. Balázs Bálint fejelt. Újabb bedobás.
Vészes beadás, de ott senki nem érkezett a hazaiak részéről. Berendics csúsztatását fülelték le a hazaiak. Most pedig Csőke cselezget, de végül sikerült szerelni, azonban Berendics kísérezte magát az oldalvonalon kívülre, így hazai bedobás következett. László újabb labdaszerzése, Nagy Imre, és most ebből indulhat a reac. Újabb szabálytalanság. Lászka. Csiszár azonban már le sem volt. Hiába sietett a szabadrugással Lászka. Visszaadta a labdát a hazaiaknak. Hatós vagy még a játékvezetőkkel, a mérkőzés Szommer Attila vezeti, asszisztensei Varga Gábor, illetve Kovács László. Míg a mérkőzés ellenőre korábbi válogatott kapus Gujdár Sándor. Kollár mellett elfejlik, a labátnak sikerült tisztáznia. Ez pedig egy kezezés. Kézzel vette le azért védője a labdát. Hiába 190 centi. Szabó Martin kézzel vette le ezt a labdát, és most Kollár végezhette le szabadrugást. Kaptól mint egy 35 méternyire. Őt ismerő, az se elképzelhetetlen, hogy rácsavarja innen, de valószínűbb, hogy az előre húzódó labát fejét fogja keresni. Úgy sikerült tisztázni, de már lefújta a játékvezető. Csiszárt ítélte szabálytalannak, így hazai szabadrugás következhet a mérkőzés 25. percében, továbbra is 0-0-ás állásnál. Popgorgiev gyönyörűen fordult a Petrozselyemről, meg is futja, még mindig Popgorgiev, végül is sikerült becsúszva szerelni Villányinak. Kriszter, nagyszerű beadás variáció, ez viszont egy nagyon rossz beadás Popgorgievtől, de még Perendics, nem ennyi Perendics megmentheti. Végül a Dics cselezte magát, amíg elesett. Ezúttal nem bántotta senki. Végül a Nagy Imréről pattan ki a labda. Összesetlen a beadás, végül Petrezsemnek sikerült tisztáznia Popgorgiev elől. Biztos elvétette volna, akkor Popgorgiev hatalmas helyzetbe kerül. Így azonban palotai szöglet következhet, mert Kollár fog elvégezni, itt pedig labát
ítélte szabálytalannak a játékvezető, úgy tűnik, és valószínűleg piros lapot is kaphat. Vagy csak figyelmezteti a játékvezető. Nem, ez utal csak sárga a labátnak. Valószínűleg provokálták. Sárgalapot kapott a vendégek 19. számú játékoson Labát Dávid. Labátra figyelnek. Mondariaknak is feltűnt, hogy a beívelésén ő a legveszélyesebb. Labátnak sikerül elszagadni ellenfelétől. Ő is kis szöglet, Popgorgiev. Kollár. Veszélyesen csavarodik a labda. Lászkához kerül vissza. Lászka kiteszi Kollárnak. És azt mondja, hogy Kollár esett nagyot. Fiszter pedig már lesen kapta a labdát. Egy intelligens mondani hozzászólást hallhattak. Balázs Bálintnak sikerült tisztázni a labát hibája után. Petr sem kapja. És Balázsnak kellett szögletre mentenie. Veszélyesen csarodott be a labda, de remekül tisztázott. A palotaiak jobb hátvédje, jobb oldali kapufa tövénél. Kivágott labda, és végül Petrosem az, aki hatalmas lukat rugott, Nemanja Perendics pedig rosszul veszi át a labdát, pedig 2-1 mehettek volna Csiszárral. Popgorgievet kell dicsérni, aki hamar eszmélt, azonnal bedobta a másik labdát. Nemanja Perendics azonban nagyon rossz megoldást választott. Popgorgiev a jobb oldalon érkezett Balázs Bálint, de ezúttal együl akarta megoldani. Fiatal támadó. Mélységből lőtt labda, és ismét remekelt érkezett Kollár. Balázs Bálint. Ez pedig egy Reac bedobás lesz. De ne jöjj előre! Hát ugyanoda visszagyűjt, bazd meg! Nagy Imre. Gyönyörű csellel. Nagy szilárdítás, Nemanja Perendics ismét most a bal oldalon. Lefelé cselez, nagyot löknek rajta, de nem történt szabálytalanság, hiszen vállal ütközött. Hát maradjunk annyi, hogy eddig nem Perendics a Reac legjobbja. Balázs Bálint. Itt könnyedén szerelik őt. A passz is jó. Lászkának sikerült végül tisztázni, de remekül szerelte Csepregi az előretölő Balást. Ez pedig Sengeliáé lesz.
Kollár labátot hozza a játékba. Labát Balázs Bálinnak. Nem menje Perendics. Fiszter vissza Nagy Imrének. Bal oldalon indul Baranyai. Kapja is, nagyszerű. Középen érkezik Csiszár, aki azonban már lesen volt a parti az ítélete szerint. Mindenesetre egy nagyon szép, korszerű akciót láthattunk. Hiába ér oda, lesz mondta, nem látta! Szép akció volt, de a végén már lesen volt Csiszár, így nem ért volna a gól. Most pedig Podgorjev került a földre, de a játékvezető, illetve a partjázó szerint nem bántotta őt Petrezselyem. Labát, és sikerül kiharcolni egy bedobás, melyet Balázs Bálint fog elvégezni. Mindez a 35. perc elején, tehát 10 perc a hátralévő játékidő. Fiszter. Mindig Fiszter. Csepregi szerelte őt. Podgorjev vette le gyönyörű a labdát. Fiszter, ez is szép. Nagy Imre. Nagy Imre. A lövés azonban gyengére sikeredett. Könnyedén átjutott a hazai kapusa Kozma Tamás. Talán nem fogja, akkor is kapu mellé ment volna, mindesetre rávetődött. Kollár rúgja ki a labdát, miután egy hazai játékos a földre került, miután Baranyal ütközött. Úgy tűnt, Baranya nem bántott, egyszerűen ráugrott a hazaiak támadója, és a Kollár sportszerű volt, kirúgta a labdát, viszont van esély, van lehetőség ápolni. Szabó Martin az, aki visszaadja sportszerűen a labdát, hiszen ez a Reacnál volt, amikor Kollár kirúgta. Tudják ápolni a megsérült Horváth Dávidot, aki azonban vissza is tért. Csiszár a bal oldalon. Csiszár. Végül csak egy bedobás lett belőle, Csiszár nem tudta se beadni, se visszajátszani a labdát. Így pedig jöhet a Monor ismét. A labát fejelte el, Csiszáron taszajtottak nagyot. Fiszter gyönyörű. Podgorjev. És végül sikerül tisztázni előle. Ez is kellett, hogy Petrezselyem kicsit visszarántsa, ezáltal lendületet veszítsen. Végül remekül érkezett a közép hátvéd Villányi Gergely, aki szögletre tisztázott, melyet Kollár fog elvégezni.
Kollárhoz kerül vissza a labda, ezúttal ballal csavarja be, egy veszélyes fejes Pfistertől, amely azonban a baloldali kapufa mellett hagyja a játékteret. A 39. percben továbbra is marad a 0-0 Monor-Rác mérkőzés állása. Labát előre vágott a labdája, nem Anya Perendics. Szépen fordul a védőjéről, kérdés meg tudja futni. Játékvezető szerint nem történt szabálytalanság, mindésre Perendics nagyot esett. Kollár szedte össze végül, Nagy Imre. Most Lászka. Lászka azonban könnyedén szerelték. Érkezik Labát, és egy gyönyörű becsúszással sikerült tisztáznia az előfutó háda elől. Pop Gorgiev gyönyörűen hátra. Labát azonban eladja, de így is kerül vissza a Pop Gorgievhez. Balázs Bálint. Csiszár. Lökte Csiszárt Villányi. Így vendég szabadrugás következett viszonylag veszélyes helyről. Ilyet Kollár fog elvégezni a 40. perc elején. Nézzük tehát Kollár szabadrugását, vagy a helyezkedés a 16-os előterében, 41. perc elején. Kollár csavarja be a labdát hosszú oldalra, azonban elszáll mindenki előtt. Balázs Bálint fut még érte, de esése volt, hogy elérje itt, tehát hazai kirúgás következhet 4 perccel az első játékrész vége előtt. Pfister lépett oda, kelleténél kicsit keményebben, 19-es számú Csőkének, persze azonnal elnézést is kér Pfister, ő is érezte, hogy ez kelleténél kicsit keményebb belépő volt, hiszen a labdát már elrúgta a Csőke. Balázs Bálint szerez labdát, majd Csiszár, akire rácsúszott, nyújtott lábbal Wagner Richard. Abban nem mond utána, maga után sárgalapot. Összeszésében elmondható az első félidőről, hogy az első 10 perc a hazaiaké volt, hiszen próbálták nyomás alatt tartani a Palotaiak kapuját, ugyanakkor komoly gólhelyzetet nem sérült kialakítaniuk. Ez pedig egy csúnya törlesztés Balázs Bálintól. Mindesetre először őt rántották le, amire a játékvezető nem sípolt, most pedig azonnal
kiállította a törlesztésre Balázs Bálintot. Egy biztos, Balást lerántották. Tehát ez nem ítélt, majd még egyszer visszahúzták a földre, akkor se ítélt semmit, majd miután Düböl belerugott ellenfelébe. Ilyen piros lapot kapott, hiába értetlenkedik Zúrják József vezetőedzés, Kollár Zsolt csapatkapitány. Balázs Bálint kiállítás sorsára jutott. Így tehát a másik félidőt biztos, hogy 10 emberrel kell végigjátszania a Reacnak. Hát ott tartottam, hogy az első félidő, első percei a hazaiaké volt, utána viszont teljesen egyérű ellenfél volt a Reac, sőt, több lehetősége volt a vendégeknek, gólt azonban nem sikerült szerezni egyik oldalnak se. Hát biztos nem egyszerű mérkőzés lesz ez után a Reac számára, hiszen a másik félidőben elég kemény lesz 10 emberrel. Kibírni a hazák nyomását. Fiszternek sikerült tisztázni a bedobásra, ő lépett vissza Balázs Bálint helyére. Tehát összegésében elmondható, hogy 0-0 meg teljesen megfelel a játék képének. Baj csak az, hogy elmúlt 44,5 percben igazán komoly gólhelyzet nem alakult ki. Egyik kapu előtt sem. Lászka rárúgta ellenfelé a labdát, így hazai vendég bedobás következhet. Wagner Richard volt az, aki legutoljára a labdához ért. Georgiev. Végül sikerült tisztázni. Ebben a pillanatban járt le 45 perc. Kérdés, mennyit hosszabbít a játékvezető. Egy biztos már Szomer Attila is az óráját nézi. Nagy Imre fejli ki a labdát. Georgiev. Labdát fejelt ki. Petésem előtt pedig Fiszter tisztáz. Gyönyörűen zárt vissza, nem mondja Perendics is, most pedig Georgiev a bal oldalon indíthat támadást. Azonban ellökik, ez is megjel egy sárgalapot. Hiszen hátulról történt, a szabályok értelmében ennek is pirosnak kell azon lennie, még ha csak egy lökés is volt, de miután hátulról tolta meg Háda Georgievet, azonban csak sárgát ért. Hát egy biztos a mérkőzés legjövő, a nem feketébe van. Kollár visszakapja a labdát, és le is fújja a játék az első félidőt, itt tehát 45 perci játék után Monor Reac 0-0. Ról folytatódik a Monor Reac bajnoki mérkőzés, mert az MB3 középcsoportjában rendeztek február 28-án. Kiegyenlített játékot hozott az első félidő. Igazán komoly gólhelyzet nem alakult ki, egyik kapu előtt sem. Talán a vendégek, a Reac volt egy kicsit aktívabb, ugyanakkor a másik félidőben alaposan megnehezített dolgukat, olyan 43. percben kiállították a jobb hátvéd Balázs Bálintot. Így a második félidőt 10 emberrel kell végigküzdenünk a alaposan felázott, igen mély pályán. Zúrják József átrendezte csapatát, és az eddigi szűrő középpályás Fiszter Erik az, aki visszalépett Balázs Bálint helyére. Míg a eredetileg csatárt játszó Nemanja Perendics pedig visszalépett a középpályára. Így most őnek is több védő feladata van, mint az első félidőben. Kollár, remekül teszi ki.
Mondja Berendics, Baranyai. Kolnár labát. Fister kap remek labdát. Fister törhet előre. Beívelés azonban mély. Ez a hazaiak kapusának, Kozma Tamásnak a kezében köt ki. Hazai támadás a bal oldalon. Vissza a labda Csepregihez. Próbálta Baranyi mögé berúgni a labdát. Nem sikerült. Nagy Imre, ez viszont egy rossz passz, hiszen Csiszár kifelé futott. Perendics pedig még nem tudott addig felzárkózni. Most viszont Perendics üldözi azért a védőjét, Szabó Martint. Petezsem és Fister gyönyörű becsúszással tisztázott. Itt tehát a 48. percben továbbra is marad a 0-0 a Manor-Reac mérkőzés állása. Nézzük a hazai szögletet. Vészesen csavarodik a kapu elé, Sengeli azonban kiöklözi a labdát. Korlátlan úr volt ott izatosan belül. Ismét Sengeli, a játékvezető már lestjelzett, amellett lökték is. A hazaiak csapatkapitány Csőke István lökött Sengelián, de a díjra már jelzett a partjelző, és szólt a játékvezető sípja. Így les miatt következhet a Reac szabadrugás. Lászka kapott nagyot, de szerint azonban nem történt semmit. Tisztel egészen hátra a labátig, aki pedig Sengeliát hozza játékba. Sengelia, elég veszélyes megoldás volt, hiszen messze pattant tőle a labda, még úgy sikerült előre vágnia, és pedig László szabálytalan. Ez pedig egy gyors indítás, de már hellesen kapta Wagner a labdát. Labát lesz az, aki elvégzi a lesőn megítélt szabadrugás, mint egy 15 méterrel előrébről. Így szépen. Csiszára azonnal rágolják a labdát, így hazai bedobás következhet. Visszavert labdát, Csepregi. Teszi a jobb oldalra. Csiszár szerzett labdát, de teljesen egyedül van elől. Hazai védők gyűrűjében, most pedig nem annyi Perencset próbálta megjátszani. Ez a labda azonban hosszú volt. Így Monori bedobás következhet. Tehát ez azonban felülbírálja a partjelzőjét. Így sárgamezes játékos egész fontosan Fister Erik hozhatja játékba a labdát.
Fister ért vissza, nagyszerűen küzdött a fiatal játékos. Kollár Csiszárt hozza a játékba. Elgondolás nem volt rossz, a kivitelezésben azonban hiba csúszott. De Csiszár visszaszerzi a labdát. Hatalmas dicséretet érdemel Csiszár is, mi akár csak előbb Fister, hiszen mindketten nagyot küzdöttek az elveszett labdája, viszont egy nagyon rossz megoldás Kozmától. Játékép alapján úgy tűnik, mintha a Reac lenne létszám fölényben. Labát fejelte a labdát. Nagyon túlugrották, majd a labát ível előre. A labát ezúttal megelőzte ellenfelét. Kollár lépett oda, keményen, majd pedig Baranyai szerzett a labdát, de bedobást így is sikerült kiharcolnia a hazaiaknak. Kollár mögé a labdát, egy nagyszerű lövés, ezt azonban sikerült Sengeliának hatástalanítania. Gyorsan elvégzett bedobás után a 19-es számú Csöke István volt az, aki bedobta a labdát. És a 19-es Wagner volt az, aki kapura bombázott, Kollár mögül. Sengeli azonban remek mozdulattal hárítani tudott. Ez pedig egy olyan rossz beadás, hogy akár én is rúghattam volna. Fister becsúszása után következhet a Reac bedobás. Hisz az első fél időben mind védekező középpályáson, a második játrészben mind jobb hátvéd játszik, de mindkét feladatát eddig remekül oldotta meg. No, ez az indítása is még akár jó lehet Csiszár felé, de jóval előnyösebb helyzetben volt a hazaiak védője, Szabó Martin. Kollár fejre vissza a labdát. Lászka vissza Nagy Imrének. Nagy Imrének sikerült megszerezni a labdát, ez jó labda lehetne Csiszárnak, de felpattant a labda. Csiszárra nem tudott vele elindulni, az ő gyorsaságát kamatoztatva komoly gondba lett volna a Monori védelem. Kollár, nem menje Perendics. Nagyszerű labda jobb oldalra, Fisternek. Fister gyönyörű csellel csapja be rátámadókat, és ott a vezető gól! Fister és Csiszár összjátékából gyönyörű akció volt. Fantasztikus volt. Ott kezdődött, hogy Nemanja Perendics nagyszerű labdát kapott a hazai térfél közepén. Erőből kirúgta jobb oldalra, Fister egy remek csellel
becsapta két védőjét is, remekül centerezett, ott pedig érkezett Csiszár, a közöttes sarkán belepöccölt a labdába, amely így a jobb alsó sarokba kötött ki. Itt egy Csiszár góljával az 57. percben 1-0-ra vezet a Reac, amely, mint jeleztem, a második félidőbe 10 emberrel játszik, Balázs Bálint kiállítását követően. Gyönyörű volt Fiszter megoldása és Csiszáré, és nem lehet, hogy dicsértem előbb mindkettőt, hogy nem ismernek elveszett labdát, küzdenek. És most ezt a gólt is a két fiatal hozta össze. Itt tehát az 58. percben Manó Reac 0-1. Csiszár került a földre, a játékvezető szerint azonban nem történt szabálytalanság. Csiszárt kell ápolni, egy kemény belépő után. Azután a Monera tudták kiroppani sportszán a labdát. Nem mondja, Perembics az, hogy a bedobást fog elvégezni, és minden bizony visszadobja a hazaiaknak a labdát. Jelenleg 9 emberrel a Reac, hiszen Csiszárt ápolták. Csiszár már is visszaengedte a játékvezető. Gyógyult szerencsére is. Miután hátra került a Reac, Tóth Mihály kettős cserét fog végrehajtani, érkezik dr. Selei, és érkezik Vinicei Viktor. Pályát pedig elhagyja a csapatkapitányi Csőke István, illetve Háda Zoltán. Sengria, 60. perc végén, azaz még 30 perc a hátralévő játékidő. Kollári eszette meg Benkét, de Benke gyorsan szabadult a labdától. Csőke István vette el a pályát. Érkező játékos 11-essel dr. Selei András, és a második csere 13-assal Háda Zoltán hagyta el a pályát. Érkező játékos 7-essel Vinicai Viktor. Erre az bedobás következett, hiszen egy újabb játékos labát került a földre, és a Moneriak kirúgták a labdát, hogy lehessen ápolni. És a bedobásnál összerúgott ellenfelével. Fiszter Podgorgievnek, aki pedig előre vágja, mondhatni visszaadja a labdát. Sportszerűen, ha már a Moneriak sportszerűen kirúgták, hogy lehessen ápolni labát, de aztán szerencsére nem kellett.
Kicserezte magát. Benke Bálint. Baranyai Nagy Imre, vissza Baranyainak. Egy rossz passz. Rendics és Csiszár helyett egy mondani lábat talált meg. Sengelia hatalmas kiáltással jelezte. Hogy ez a labda csak az övé lehet. Szóval Csepregi szerz meg a labdát. Csiszár, a bal oldal indul Nemanja Perendics. Csiszár azonban földbe rugott. Csepregi rugott oda neki. Szabadrugás pedig Kollár fogja elvégezni. Visszakerül Kollárhoz a labda. Nagyszerű indítás Baranyai felé. És így kerül hozzá Csiszárhoz a labda. Csiszár helyzetben. Csiszár még mindig. És elszáll a labda a kapu előtt. Hatalmas lehetőség volt Csiszártól. Túloldalra érkezett Pop Gorgiev, de a labda még mindig marad erre. Aztán most már nem. A 63. percben akár a 3 pont sorsát eldönthették volna. Időközben Nemanja Perendics lépett oda határozottan, és nagyszerű volt a meglátása. Perendicsnek a labda végül Csiszár elé került, ő veszélyesen lőtt kapu elé, kapu elé. Labda elszállt mindenki előtt, így oda lett ez a lehetőség, így a 64. percben továbbra is 1-0-ra az előnye. Ez is nagy veszélyes mondani akció, és Labátnak sikerült becsúszva gyönyörűen szerelnie. Hamarosan Cúriák József is cserél, a fiatal Borsas Gábor fog beállni. De most nézzük a mondani szögletet. Csepregi a labda mögött. Szint száll be a labda, és Sengelia már megszokott jó kiáltással öklözi ki a labdát a kapu előteréből. Baranyai. Ez pedig egy nagyon csúnya és szándékos szabálytalanság. Nemrég bejölt Tóth Ádámtól, aki Berkes helyére érkezett. Teljesen jogos a sárgalap. Nagyon csúnya és teljesen felesleges szabálytalanság volt, teljesen jogos a sárgalap ezúttal. Kollár egészen hátra Sengeliához. Nemanja Perendics. Bal lábára cselez. Szemsz az alapvonalig. Beadás is jó, ott azonban Pop Gorgiev elől. Pertésemnek sikerült tisztázni az utolsó pillanatban. Bedobást Baranyai fogja elvégezni. Nemanja Perendics. Szépen tartja meg a labdát, azonban sikerül szögletre tisztázni Vékeinek, az egyik jobb hátvédjének. Palotai szöglet, melyet Kollár fog elvégezni.
Dávid sarok irányába, azonban sikerül kifélni a hazai védőknek, így Kollár most, hanem is Kollár, egy Reac játékos kézzel próbálkozhat, és az első csere Popgorgiev Pantelis helyett érkezik a 18-as számú Borsos Gábor. Csiszer visszavesz a labdát Lászkának, Lászka pedig vaktába rúgja el, de Perendics felé próbált játszani. Ő azonban már lesen volt, így hazai szabadrugás következhet, mindez a 68. percben. Visszarendelt a játékvezető, hiszen nem a megfelelő helyről végezték el a szabadrugást. Nagyon akkurátus Szomer Attila. Veszélyesen szállt befelé a labda, végül Kollárnak és Labátnak együtt sikerült tisztáznia. Most pedig Fister, aki a mezőny talán legjobbja, vágta előre a labdát vaktában. Egy támadáson belül háromszor is meg kellett érte harcolnia. Ékei próbál a védők mögé ívelni. Kollár, nagyon rossz megoldás, itt eldönteni, kinek adja, végül Perendicset akarta megjátszani, ez a labda pedig Sengeliáé. Egy gyengécske lövés volt, nem hozott gondot az ukrán kapusnak megszereznie Horváth Dávid kísérletét. Ketten is érkeznek középen. Sarokkal sikerült tisztázni, a kipattanó viszont már gól, Horváth Dávid az, aki ha nem is hisz szerencsével, de megszerezte a hazaiak egyenlítő gólját. Baloldal akció nyomán remekül jött befelé a beadás, baranyaiak csak sarokkal sikerült tisztázni, a horvát első kísérlete még visszapattant a kapufáról, majd másodjára az üres sem maradt kapuba, mert nem hozott gondot még neki se betalálnia, így tehát a 70. perc végén 1-1 a Monor Reac mérkőzés állása. Kollár végezheti el a szabadrugást, Les miatt megítélt szabadrugást. Csak egy pillanatra nem figyelte a Reac védelme, és abból már is gólt kapott. Ott az előre húzódó Fister helyén sikerült előre törnie a hazaiaknak. Borsos birkózták le, de a játékosok szerint nem történt szabálytalanság. Kollár lépett ki remekül, és most indíthatja a vendégkontrát. Csiszár elcsúszott, ezután senki nem bántotta. Nagy Imre viszi balra Perendicsnek. Itt könnyedén szerelik.
Wagner, Labáttal szembe. Mindig Wagner. És Labát sokkal jobb játékos, mint Wagner, olvasta a gondolatait is. Könnyedén jusította meg ezt a beadást. Ott Wagnernek már réges-régbe kellett volna adnia, hiszen létszámfölényben voltak a hazaiak. Beadás átszáll mindenki fölött, és végül a bal hátvéd Barinak kellett a jobb oldalon tisztáznia. Baranyainak kellett tisztázni, és végül nem adja Perendics az, aki kirúgja a labdát. Imre, Lászka lökött nagyot, Tóth Ádám, nem az első szabad, ez pedig egy elkapkodott rossz szabadrugás Nagy Imrétől. Ismét a bal oldalon ment azért támadás, azonban Dr. Seli András addig futott, ameddig bírt, nem vett észre, hogy ott egy vonal keresztben a pálya végét jelentette, így Sengria hozhatja a játékba a labdát. És hamarosan érkezik 20 számú Pálmai Zsolt is. Nem adja Perendics helyett, Pálmai Zsolt az, aki érkezik előre. Baranyai, Pálmai felé, a labda azonban elszednek előtt, Lászka, kis pörgetése, nagyszerű Nagy Imrének. Frissen beállt Pálmai. Beadás is jó, ott azonban nem érkezik senki. Ha mondjuk ott érkezett volna egy Zúriák vagy egy Tóth Mihály, hogy a két edzőt is szóba hozzuk, akkor ez a beadáson szerint góllal zárul. Mindketten nagyon jó voltak fejjel. Baranyai remek mozdulattal hátra, Sengria pedig már is íveli vissza. Kollár, Lászka. Lászkán taszajtanak nagyot. Ismét Tóth Ádám jutott beállt. Hát ezt nem sokat tudott hozzátenni, viszont már volt 3 roppant alattomos súlyi szabálytalansága. Pálmai. Vékeny Nándorral szemben, Pálmai. Nézzük mennyire ezt a csatát, a beadás azonban a kapu mögé. Szállt, és a túloldalon hiába érkezett Borsos Gábor. Oda lett ez a lehetőség is, mindez a mérkőzés 76. percében. Pálmai remekül ment el a bal oldalon, szépen adta be. Ott azonban Borsosan nagyon szorongatott helyzetben volt, így nem tudta irányítani a lövését. El is esett időközben. Így oda lett ez a lehetőség, itt továbbra is marad az 1-1.
Nagy Imre Baranyai, hatalmas terület előtte, még mindig Baranyai. Most kiteszi Pálmainak a bal oldalra, egy jó beadás. Beadás jó, azonban hiába érkeztek ketten, Csiszár, illetve Borsos. A labda a kapujából kirepülő Kozma Tamásé lett. Baranyai nem vágja el, pontosan Nagy Imréhez. Nagy Imre nagy színítás Pálmai felé, aki egyébként is villámgyors, Vékeivel szemben. Nem sikerült becsapnia az egy jobb hátvédjét. Nagy Imre tör be, Nagy Imre 3 ember között, és ez egy nagyon jó szabadrugás lövő hely. Kollár Zsolt számára, aki innen már számtalan nagy gólt szerzett. Nagy Imre vissza is tehette volna Kollárnak, esetleg Pálmainak a bal oldalra. Ő azonban bátran tört előre. Bevitte 3 ember közé, és ők nem tudták szabályosan szerelni. Felrúgták, így szabadrugás következhet a Reac javára. Ezt minden bizonnyal Kollár Zsolt fog elvégezni. Mindez a mérkőzés 79. percében. Ez itt Kollárt, aki rúgott már innen nagy gólt, akár rövid, akár hosszú sarokba. Ugyanakkor az ő lába is most már benne van 80 perc, és egy roppant mély talajú pályán játszunk. És itt Kollárt. Egyszerűen csavarodik a labda, és centikkel jobb felső sarok felett hagyja el a játékteret. Hatalmas gólszerzési lehetőség volt, remekül lőtte el Kollár labdát. Ez mondjuk a szerencsé volt a madari kapusnak, Kozma Tamásnak. Elkerült a kaput, mint egy 10-15 centivel. Így továbbra is marad az 1-1 a Manor Reac mérkőzés állása. Labát a szabadrugással, 84 perc legvégén. Csiszár volt az, aki harcosan lépett oda, és megadályozta az újabb manori támadás lehetőségét. Kollár szedi össze a labdát. Borsos. Nagyon rossz megoldás. Lászka szedi össze. Remekül hozzá játékban Nagy Imrét. Ezúttal nem volt les. Dr. Selei. Ez pedig már kim volt, hiába ment Kollár nagyot, partjezvindése nyomán már palotai kirúgás következhet, hiszen kivezette a labdát Petrezsém az alapvonalon túlra. Csiszár, visszarántották,
Már előtte Lászkát is karjánál fogva húzták vissza, most azonban Csiszár hiába próbált meg elindulni. Visszahúzták őt, és egy jogos szabadrugás a Reaci javára ezúttal. Kollár ívelése, ez azonban Kozma kezében kötött ki, és ebből most indulhat a hazai kontra. Pillanatúra létszám felé alakíthatnak ki, ez egy kemény belépő volt Baranyétól, a labda azonban marad a Monoriaknál, és most sikerült Kollárnak tisztáznia. Ez pedig egy sárga lap a Baranyainak, tegyük hozzá, teljesen jogos, hiszen roppant kemény belépővel állította meg Seprégit a felező vonalnál. Ez egy taktikai szabálytalanságnak, amire szükség volt rá, hogy alább hagyjon a nagy rohama. Ezért feláldozta a sárga lapot, és valószínűleg van már neki egy, akkor nem meri megkockáztatni, hogy még egyet szerezzen. A beívelést. Lászka az, aki kivágta a labdát egészen Petezselyemig. Ez pedig egy fejes, de a játékvezető már jelzett. Tóth volt lesen. Ez a 84. percben. A szabadrugás pedig Sengelia fogja elvégezni. Csiszár feje fölött átszállt a labda, egy lépést átérők le is vehette volna, hiszen senki nem volt ott közelében. Lászka gyerű, Pálmai futja meg ellenfelét. Mikely azonban könnyedén szerelte őt. Baranyai fejjel. Ismét Baranyai, Cselbe is belemegy. És sikerül kiharcolnia egy kirúgást. Zúrjai József a mérkőzés előtt azt mondta a fiatal bal hátvédről, hogy most igazolta, és nagyon jónak tűnik, ezért egyből beállította a kezdőcsapatba, és hát a Zúrjai Józsefnek azt kell mondani, hogy igen jó meglátás, hiszen Baranyai szinte hiba nélkül hozta le eddig a mérkőzést. Gól előtt is furcsa mozdulata próbál tisztázni, de ahogy érkezett a labda, ez az egyetlen megoldás, amit tudott csinálni. Csiszár szép csellel játsza magát tisztára, mindig Csiszár. Rossz megoldás, Pálmait akarta megjátszani, de Pálmai nem futott be az üres területre. Kollár nagy pontosan Lászkának. Labát. Tudod a Fiszternek, Fiszter is elcsúszott, csak így tudta megszerezni a labdát. Lassan leesett nagyot, Lászka volt, aki odalépett. Előszabály volt. Seprégés Nagy Imre. Hát nem lesz egyszerű Nagy Imre elmenni. Pálmai léphet el, és viheti rá a védőkre a labdát. Mindig Pálmai. Tóth Ádámmal szembe. Csiszár. Monoriak sárgalapot reklamálnak Csiszárnak, de hát legyünk őszték, ugyanúgy rángatták őt előtte. Tehát Tóth ugyanúgy rángatta Csiszárt, viszont mélységből lőtt labda, Petezselyem és Labátnak kellett tisztáznia a lapos beadás után.
Összegezve a mérkőzést elmondható, hogy az 1-1 megfelel a játék képének, annak ellenére, hogy a hazaiak, a monoriak több mint egy fél időt emberelőnyben játszottak. Nézzük ezt a szögletet. Alaposan belőtt labda, pattog mindenki között. Az ismétlés, be is sikerült belelépni egy sárga vezes lábnak, és most Csiszár szerezhet labdát, és létszám fölint alakíthattak ki. Ez van egy gyenge labda volt, de ezért nem látszott, hogy Csiszár, és az ő lábában is benne van már 87 perc. Ha csak nem lesz ebből már baj. Aranyai, Wagner beadása. Ez pedig egy hazaadás Villányitól, szinte Szengelia könnyen észette fel a labdát. Hát összegzésében elmondható, hogy hiába játszott több mint egy fél időt emberelőnyben a hazai együttes. Messze nem tudott olyan előnyt, olyan fölényt kialakítani, mint tervezték. Baranyai, nagyszerű labda Pálmainak. Pálmai a bal oldalon. Hú, de rossz megoldást, atya úristen. Fister mellett Dr. Salai és Fister. Borsos hozzá a játékvezető. Borsos, aki nemrég jött be. Most lemegy, nem tud annyit hozzátenni. Olaj érkezik tehát, egy 90. percbe. Olajak egyben is reakció nevelés, közben volt egy kis kitörő Veresegyházán. Ez a bedobás pedig Sengeliáé. Könnyedén húzta a labdát, és Olaj tör előre Csiszárral. Sengelia pedig is feléjük a labdát, hatalmas kirugás. Olaj és Csiszár. Játékvezető szerint hát itt vagy mit látott a partja, ez les nem lehetett. Jóval hátrébb volt a a védője. Tehát egy harcos, véletlenül küzdő reacot láthatunk néhány igazán kimagasló teljesítménnyel. Elég csak Fistert vagy Csiszárt kiemelni. Nagyjából is hatalmas mezőmunkát végzett pálya közepén. Miként az úgynevezett Baranyai. Ádám is remekelt a bal hátvéd posztján. Lászka. Három perc a hosszabbítását ezzel szerint. Érdekes ez a bedobás, és szerintem Lászkát lassan fölrúgták. Csepregi vissza tudta tenni a labdát. Ez van egy gyengécske beadás, senki nem érkezett rá, így Sengelia. Könnyedén szerezte meg a labdát, és így hatalmas kirugás. Csiszár lett Olaj felé. Ez pedig Reac bedobás lesz. Már a 91. perc vége felé. Olaj próbálja meg Petesen mellett, de Petesen jóval erősebb helyzetben van, és megszerzi a labdát. Fischer, Olajnak sikerül visszaszereznie, és sikerül a monoriak tér felén tartani a labdát. Fischer fogja elvégezni a bedobást. Átszállt Csiszáron a labda. Ez pedig Lászka fogja összedni, aki szintén ott hagyja a labdát az a Fisternek.
Két csapat tehát megosztott a pontok, ami azt jelenti, hogy körülbelül maradnak ugyanott a tabellán, mert a többi mérkőzés eredményének tudatában elképzelhető, hogy ez egy ponttal is előrébb lép a Reac, a Monarek viszont biztos, hogy nem tudnak előrébb jutni. Ez az egy ponttal. Csiszár szépen fordul le, a beadásában azonban belelépnek, és ebből indulhat talán az utolsó hazai kontra, valahogy üldözi ellenfelét. Érkezik Lászka, és Baranyai szerez labdát. És most pedig Pálmai indulhat a bal oldalon, nincs előtte senki. Pálmai akár be is vihet a 16-oson belülre. Pálmai, egyszer jó, második viszont rossz. Vagy rossz megoldás választott ismét Pálmai. Most pedig Lászka neki tartja a labdát, és hátraadja egészen Sengeliáig, hiszen nincs ott mondani játékos. Sengeli előrével is, pedig a mérkőzés utolsó momentuma, itt tehát 93 perci játék után. Végeredménye búcsúzom, Monor Reac 1-1. Megmaradt az idegenbeli veretlenség, ugyanakkor jóval közelebb állt a győzelemhez a Reac. Elégedett vagy csalódott? Kavarognak bennem a gondolatok, a srácoknak is azt mondtam, hogy tehát a hozzáálláshoz, meg ezért a küzdésért, amit több mint egy fél időt ember hátrányban játszottunk, gratulálok nekik. Ez férfi munka volt, de ez egy megnyert mérkőzés volt, és tehát ebben nem sikerült előrelépnünk az őszhöz képest, mert ősszel is sok ilyen hasonló mérkőzésünk volt a idegenben is, ahol nagyon fontos 2 pontokat hagytunk ott, és ma is úgy érzem, hogy itt hagytunk 2 pontot. Minek tudható be, hogy jóval veszélyesebben játszott elsősorban a második fél idő elején a Reac 10 emberrel, mint 11-jel? Hát nagyobb területeink voltak, és néhány játékos tudott több plusz energiát mozgósítani emberhátrányba, és többet dolgozott. Ennek is tulajdonítható ez tulajdonképpen. Mi a véleménye Balázs Bálint kiállításáról, illetve milyen szidalmakat kaphat a játékos? Hát meg fogom őt büntetni, de úgy gondolom, hogy a játékvezető belenyúlt a mérkőzésbe, mert én benne vagyok a futballban már több mint 40 éve, de ilyen szabálytalanság egyből pirosat adni, az nagyon csúnya dolog volt. El is mondtam neki, hogy ez egy csúnya munka volt, hogy így belenyúlt az első fél időben a meccsbe, úgyhogy az ő hibájából alakult ki ez a szituáció. Tehát a Balázs Bálint, aki kiállítás sorsára került, kétszer 2 kézzel rántották vissza, és úgy ment a labda után, hogy azért tévesztett ütemet. Tehát eltalálta a gyereket, azt nem vitatom, de hát ez egy sárgalapos szabálytalanság volt, nem egyből piros. Tudom, nem szeret senkit egyénenként bírálni vagy dicsérni, de kiemelkedik véleményem szerint Baranyai Ádám, akit mondta, az utolsó pillanatban igazoltak, és szinte hiba nélkül játszott. Igen, első mérkőzésére nem volt rossz. Nem szeretek mérkőzés után értékelni, több jó teljesítmény volt a csapatban, tehát itt több játékosunk nagyon felszívta magát, főleg a második félidőben. Csak hát az a baj, hogy itt a betegségek miatt különböző edzettségi állapotban vannak a játékosok, és azért is kellett a játékosokat is lehoznom, akik még hozzá tudtak volna tenni a csapatjátékos, csak már az erő elfogyott. Több mint egy fél időt emberelőnyben játszottak, mégis kaparni kellett még a döntetlenér is. Gondolom nagyon csalódott. Hát teljes mértékben helytálló az észrevételed. Azt gondolom, hogy vicc számba ment az, amit produkáltak a második fél időben. Minket zavart meg ugye a kiállítás. Én nem is értem, tehát igazán nem érezték a játékosaim a vérszagot. Tehát egy ilyen lehetőséget ugye az első fordulóban, az első mérkőzésen, hogy 45 percet emberforba tudunk játszani, és nem volt egy olyan vezéregyéniség a csapatban, aki ugye nagyobb erőbedobásra sarkalatta volna a játékosokat, de ezt nem is értettem, tehát igazán, és tényleg összetetjük a 2 kezünket, hogy egy ilyen kósza szituációból ki tudunk egyenlíteni. Mi tudtál ilyenkor egy edző, hiszen elég sokat elégedetlenkedett a kispad előtt? Igazán azt háborított fel, hogy 1-2 játékos, ami a 60-70. percben, mint aki kiszúrták volna, tehát leeresztett fizikálisan. Nem gondolnám, hogy a heti munka vagy a felkészülés erre
vagy jogosította volna föl a játékosokat, vagy ezt lehetett volna várni tőlük, tehát abszolút nem vagyok elégedett. A hozzáállás, azt mondom, helyek közül az megvolt, jó pár játékos próbálta maximumot nyújtani, de nagyon évelei formát mutattunk, és nem erre számítottam. Hol a helye a Modornak a középcsoportban? Én azt gondolom, hogy ez a mérkőzés után messze a következtetések nem kell levonni, ugye voltak eltiltottjaink, betegeink. Következő mérkőzés meg azt gondolom, egy 4-5 forduló fogja megmutatni azt, hogy mire leszünk képesek most tavasszal, de én azt gondolom, hogy lényegesen, tehát hangsúlyozom, lényegesen nehezebb dolgunk lesz.